Hölgyeim és uraim, tisztelt szurkolóink, néhány perc múlva kezdődik az igazi presztízs mérkőzés, a megyei rangadó, a Sopron-Győr mérkőzés. A kétcsapos őszállítása a következő: a Győrben 22-essel Szása Stevanovics, 6-ossal Horváth Robert, 10-essel Viszte Otto, 11-essel Varga Zoltán, 12-es Jézus Antal, 15-ös Tóth Péter, 17-es Vince Gábor, 18-as Dózsa Ferics, 23-as Sándor Győr, 30-as Friski Tamás és 32-es Tarts Péter. A csapat edzője Reszelés Hós István. A Sopron együttesében 12-essel Balogh János, 2-essel Földvári Csaba, 8-assal Bolyan László, 6-ossal Sira István, 7-essel Horváth András, 10-essel Bárányos Zsolt, 11-essel Pintér Zoltán, 14-essel Janák Viktor, 19-essel Fehér Zoltán, 21-essel Tóth Mihály és 26-ossal Bagoly Gábor. Csapatunk edzője Pintér Attila, a mérkőzés játékvezetője Arany Tamás, segítői Topos Zoltán, Kovács Zoltán és Takács Gábor. Szurkolunk együtt a Soproni győzelemért. Hajrá Matáv! Hajrá Sopron!